Üdvözöllek az Irányító Szemmel csatornán. Én Dányi Milán vagyok, a csatorna üzemeltetője. Ha érdekel a repülés világa, foglalkoztat a légiforgalmi irányítás, vagy csak szimplán szeretnél a kulisszák mögé betekintést nyerni, akkor jó helyen jársz. Itt a repülés világát nem csak az utastérből, és nem is csak a pilótafülkéből, hanem a radar másik oldaláról is megismerheted. Virtuális Airbus pilótaként és légiforgalmi irányítóként a dolgokat próbálom minél szakmaibban, ám közérthetően elmagyarázni. Ha támogatni szeretnéd a munkámat, akkor azt a videók lájkolásával, vagy esetleg egy feliratkozással megteheted. Köszönöm!